Szevasztok, gyerekük. Jaj, egy vlog. Jaj. Ja, hát jó volt lezuharni Skype-on. Ja. Nekem már ez is jó volt, hogy így Skype-on valakivel így el voltam, és akkor így ittunk. Nekem már ez is sokat számít már. Hogy nekem az is olyan volt, mint a társaságban lettem volna. Csak igaz nem élőben. De majd ezt az is. Jó időben, tavasszal találkozunk Glazóval, lejön hozzám. Ja, úgyhogy komoly volatunk. Ez még odébb lesz. No. Amit akartam mondani, bár gondolom láttátok, hogy bocs, sokat elsítok, de nem tudom még, hát olyan még igaz, nem aludtam pia után. No, hát na, azt akartam, hogy láttátok, hogy a GTA 5 PC már megint elharasztották, hogy már megint kiválva. Április 14. Amikor ezt megláttam, tudtam. Én mondtam is, hogy én fogadni meg 1 millió forintba, hogy nem fog kijönni március 24-én. Így majd, halasztottuk, jaj, halasztottátok. És tudtam, hogy ez lesz. Tudtam. Köcsögök ezek. Milyen rockstargink fasz. Még az a jó, hogy nem tudnak magyarul, az nem értik, mint mondok. Bár nem tudom, hogy hallják, mert sőt, inkább valakinek mondom, hogy küldje el ezt a videót a Rockstar Game-nek, hogy lássa, milyen fasz. Ez a Rockstar Game, mert köcsög fasz. Tőlük nem veszek semmi játékot, ez biztos. Legalábbis PC-re nem fogom. Mert azért mondom PC-re. Nagy újdonság fog történni velem. És azért nem akartam mondani. Hát igaz, mondtam is Lezóval, és Lezó Skype-ba beszéltük, ittuk. De mondom, hogy tudjátok, hogy ez most igaz is. Hogy no. Beszéltem. Hát, na, fotalommal mégis inkább vele keresztett jobban. Úgyhogy beszéltem. És akkor minden igaz, el fogom kezdeni a fogyást. Igen. De cserébe nyilván kapok PlayStation 4-et. Hát valamiért, nem? Hát talán már régóta mondja, hogy meg akkor is mondtam, amikor még nem volt konzol, meg ilyenek. Hogy mondta, hogy ha lefogyok, akkor bármit megkapok. Bármit megvesz. Úgyhogy nem jó ajánlott, de szerintem ilyen hatér nincs senkinek. Legalábbis én úgy tudom. És azért, hogy valaki lefogy, és akkor inkább vesz neki valamit, amit vágyik, csak hogy lefogyjon.
nem megéli. Már csak egy részt is, azért is. Akkor legalább lesz jobb is. Ja, meg nagyobb lesz a faszom. Hát nem kellett volna mondani. No. No. Nem tudom, miért ásítok ennyire. Szóval, most ez nagy újdonság is. Most, aki elhiszi, aki nem, van. Majd fogjátok hallani rajtam. Biztos, hogy hát most még iszol a kólákat, meg ezeket, majd ha meg lesz a korzol, és akkor utána kezdem el a fogyást. Hát, ja, úgyhogy inkább én azt mondom, én úgy vagyok vele, hogy inkább legyen korzol, de legalább lefogyok, de legalább akkor van GTA, mert már nem bírom ki, hogy ennyire halasztják ezt a szavat. És gondolkoztam, hogy mit csináljak, mert oké, játszok a cségóval, de annyira csak nem. Nem köt le. Azért akkor se annyira. Jó, játszok egy-két versenygőt, meg minden, de nem olyan, nem. Nincs olyan játék, ami már leköt nekem. És engem nincs már olyan játék, ami leköt. Csak a GTA-t kötne le. De nem igaz. Azért elpocsitásítok, de mondom, most akarnám ezt a videót megcsinálni. Már biztos, hogy a hülye lámpától ásítjak, ami itt van a szememben van. Itt látjátok. Egy lehet, hogy ott ásítok együtt. Vagy az volt csak tényleg. Hogy nem érzem magamnak álmos. Pedig nem vagyok álmos, nem érzem. Szóval az a lámpa. Na, mindegy, leszelom. Szóval ez történt velem, ez most tényleg nagy történt. Szóval aki hiszi, aki nem, ennyi. Majd fogjátok látni rajtam, hogy mi van. Úgyhogy meg lesz a konzol, fogyás indul. Igen, fogyás. Igen, számba jött ki. Hát, én is meglepődtem, de inkább lefogyok. De legalább játszok a GTA 5-tel. Hát nem megéri, de. Csak nem tudom, hogy a PS4-en hogy kell majd felvenni a GTA 5 játékot, mert azt hallottam, hogy a PlayStation 4-en már lehet felvenni játékot alapból, ugye? Úgy hallottam. Ja, úgyhogy nem tudom, hogy kell, de biztos egyszerű, nem nehéz. Csak azt hiszem nem tudom ugye nekik, hogy vajon a PlayStation 4-en, ha alapból fel lehet venni játékokat, akkor vajon facecamot is lehet vele felvenni? Vagy azt külön kéne nekem ezzel a kamerával? Akinek van PlayStation 4-je, az éljen már, légy szíves. És nagyon köszönöm. Ja, és hát ezen a témén menne a PlayStation 4. Ezen menne. Igaz, nem a legjobb minőségű. Nem 1024, meg ilyenek, de szerintem tudom, hogy nem fogja kihozni jól a képeket, meg ilyenek, mondta bátyám is, már pont ma beszéltük, hogy ezen a tévén nem lesz olyan, mint a monitoron. Gondolkoztam azon, hogy mi lenne, a monitort tennénk oda, de beszéltük a bátyámmal, és mondta bátyám, hogy az nem jó, mert akkor a monitor az túl kicsi, olyan messzire. Úgyhogy marad ez a tévé. Hát, meglátjuk milyen lesz, hát. Na, visszazoomolni. Na, mert az az igazság. Lenne egy tévé, ami, de én azt nem akarok ott használni. Az fent van egy,
Most nem az a probléma, hogy fel kell menni, hanem hogy ott nem tudnék éjszaka este játszani, nem tudok aludni. Mert ott van egy nagy tévénk. Hát ilyen, mert az mennyi is volt, hát Fatala vette magának. Az ilyen, mennyi volt? Hát tudjátok, az a nagy plasma tévé, az a nagy, mindenki is mondja, ilyen 100 felül volt, vagy 140 000, vagy 160, mit tudom én mennyi volt. Hát HD. Az a nagy tévé. Vágjátok. Na, azon tudnám, igen. Persze, azon már tudnám. De azon azért nem akarom, mert ahogy mondtam, hogy este éjszaka nem tudnék játszani, mert na. És inkább engem lesz, amilyen lesz. Ez a tévé lesz, amilyen lesz, az Space. Bár lehet, akkor felvétel is szarabb lesz, nem tudom. Úgyhogy, aki tud, akkor az írja le, hogy honnan érdemes rendelni PlayStation 4-et, bár nem tudom, hogy neten érdemes megrendelni, vagy elmenni. Mennyi év a kocsival úgyis, akkor majd elmegyünk. Tudom, hát itt Debrecenben nyilván. Nem tudom, hogy Debrecenben, hát jó, Médiamárban biztos van. Mert most megnéztem, mennyibe kerül, hát igen, ezt majdnem 120 lehet venni. Hát. Hozzá még a GT 5, az meg mennyi is, 19 000 forint. Nem baj, azt mondta, hogy neki megérik, csak adjak le. Stik is ezt mondanátok, hogy aki ilyen nem, mint én, akkor biztos ő is ezt mondaná, hogy megéri. Nem? Úgy akkor jobb a kedvetek. Legalábbis nekem így jobb a kedvem, hogy akkor tudok GT 5-tel játszani. Ó, na nehogy lefagyok. Hát, még jó, hogy megvan az elemem majd, és meg lesz az elemem, hogy végre GTA 5. Hú. De azt majd abban segítsetek már, légy szíves, hogy ha meg lesz a PlayStation 4, és akkor GTA 5, nem? Hogy a multi az hogy működik? Mert én ezt olyasmit hallottam, hogy állítólag fizetni kell a multiére egy évig, vagy mi? Valami ilyesmit hallottam, de mondom, nehogy már, hogy még a multiére is fizetni kéne. Online. Hogy ez most hogy működik ez a multi, hogy most tényleg PC megy, vagy mi? Ebben létszik tényleg komolyan, őszintén, őszinte válaszokat szeretnék ebben. Mert most fontos. Sose volt konzolom, sose. Még ki se próbáltam milyen, lehet, hogy ezt fogom mondani, hát ez szar. Hát nincs senki, akinek lenne. És akkor kipróbálni. Lehet, hogy ezt fogom mondani, hát ez jó szól, lehet dolgom. Nagyon biztos nem, de fogalmas is, hogy milyen lesz a konzol, hogy fogok tudni vele játszani. Beszéltem Hatyámmal, mondta, hogy ő már eléggel játszott konzolod, és már nem tudom, már véken, már pedig mondta, csak elfelejtettem, mindegy. Most még lényegtelen, hogy volt, hogy leöldözős játék, és a leöldözős játékhoz szal volt játszani, legalábbis neki. Hát, hogy nem volt valami jó lőni a joystickon. De még egy fontos kérdés a konzol kapcsolatban, és a PlayStation 4. Esetleg lehet olyat megoldani vele, hogy a billentyűzetet meg az egeret rákötni a PlayStation 4-re. És akkor úgy, esetleg lehet ilyet? Ha lehet, ha nem, légy, aki tud, az írjon e-mailt, vagy üzenetet a YouTube-on. Vagy, még ezt nem mondtam, csináltam Facebook oldalt, nem profil, Facebook oldalt, igen. Mert szeretnék csinálni Atomic Szeretné 3x zenéket. Csak ugye a YouTube-ra nem lehet ilyen zenéket felrakni. És ugye volt már, most is nemrég csináltam egy hete Facebook oldalt, igen, föltöltöttem is fel egy Atomic-es mixet, minden, stb. Igen, csak letiltották a profilomat, de ezt már mondtam, valaki letiltottak, és ezért az oldal is elveszett. Szóval nem én töröltem le akkor azt az oldalt, a Facebook oldalt, de úgyhogy
ezért csináltam újra, megint. Mert... Ez egy jó szóló, mióta megy már. Ez elmegy. Az elmegy. Úgyhogy lehet már holnap megvesztük a PlayStation 4-et. A héten biztos meg lesz. Úgyhogy én is remélem, hogy a héten meg lesz, hát. És akkor már héten már. Gameplay videó, GTA 5, konzol. Vagyis remélem. No. Nem, még ezt még meg kell beszélni holnap tudom már. De igaz, hogy még ezt kicsit fotalom és hívott, meg minden, de ezt már amúgy is régóta beszéltük, hogy józanul is már beszéltük sokszor fotalommal, hogy ha lefagyok, akkor meg lesz minden. Konzol, bármit, hogy akarok. Na jó, azért ha most kérek 1 milliót, azért biztos azt nem fog adni. Azért, na. Jó van, most ennyi lesz, nem pofázok többet. Hát, ez egy jó hosszú kis vlog volt, hát biztos, ágyok, és Patiska. Kedves Patiska. Úgyhogy... Ja. Lászkolom. Vagy csinálják én egy 8 zenét. Hogy valakinek, mint az a szabad vagyok. Hogy izé. Mit tudom mely. Aki ért ezekhez, akkor biztos majd csinál valamit, tudom. Hogy... Van már GTA? Van már GTA? Hát ez elég hülyén hozik. Én vagyok a... De szalhagom van. Ó, nem. Várjál. Szabad vagyok. Ja. Na. Vagy jó az elég, hogy van már konzolom, és szabad vagyok. GTA 5-özök. Nem, ez nem jó. Jó? Nem, szar, pocsi. Na, csőszök. Babú. Szevasztok! Gyerekik! Ezt hozzáteszünk. No, cigi. De te már megint cigi. Ja. No. Gyerekik. Mi a helyzet? Hát azóta változtak pár dolgok. Hát nem PS4-em lesz, hanem PS3. Ez miért? Mindjárt kiderül. Csak becsinálom a cigi dolgot. Ez akkor mondom, mi a helyzet. Ja. Közben megláttam, jöttek az e-mailek, a üzenetek YouTube-on, minden. Úgyhogy fasza. És köszönöm a segítséget, akik segítettek. Mert ha most nem segítettetek volna, akkor rápasztam volna a PS4-re most, hogy miért. Most ki fog derülni mindjárt. Csak nem akarom most itt közben csörögök, ja. Gyertek. Ja, kopiztam. Azt mondtam, hogy gyertek. Ezt fölbe szoktam mondani. Hát akkor mi van? Mi van akkor? Most én is mondtam azt, hogy gyertek, nézzétek csak, éjfél van. Azt kívánom, hogy legyen meg a PS4, vagy 3 a héten. Jöjjön meg.
És már évfél volt. Még talán pont. Váródik vára. De hogy nem, valahol várni. Hogy mely lesz mondom. No, milyen az a beállás, az a kis kamera beállás, olyan milyen? Szóval nem, jó. Bár lehet, hogy így halkabb leszek. Sőt, biztos is halkabb. Megpróbálok hangosabban beszélni. Ja, és állok. Na, most már. Na. No. Akkor, hogy miért nem PS4-em lesz, miért PS3? Sokat megtudtam, és PS4-jel tényleg fizetni kell a multiére, hogy minden játékba játszassál, stb. Ezért nem fogom. 2. De még azt hagyjál, mert amúgy én nem amúgy akarnék multizni, hanem csak single play-be játszani, de akkor is, na. Ha most valakikkel játszanék, akinek, mit tudom, akik néznek égemet és szeretnének velem játszani, akkor legalább PS3, mert az legalább biztos van, úgymond. Hát, biztos van sok mindenkinek, úgy mondom, akkor olyan az, hogy mindenkinek, mert nekem is életbe telt, hogy végre van konzolom, és lesz. Szóval, ja. A második, hogy bérlek még. Hogy akartam már mondani, baszta meg. Hogy csinált egy srác, és köszönöm, és azt csinált külön nekem videót, hogy amit akartam volna dugni a PS4-et a tévébe, amit mutattam tévét, mert hogy abba akartam volna dugni PS4-et, és mondta, hogy nem lehet abba, mert nincsen áv kimenete. Viszont a PS3-nak megvan. Mutatta a videóban, mindent elmutatott. Nagyon köszönöm is. Igen, és ezért, igen, mert én nem akarok, mert van, igen, van Full HD-s plazma tévé, és akkor mondtam is már, és akkor fatalomé nem a enyém, se a bátyámé, csak fatalomé elővette magának. Csak én nem akarom fent használni abban, mert tudom, hogy azzal szebb lenne, meg minden, de én azért nem akarom, mert ha este akarnék játszani, vagy éjszaka, nem tudok aludni, akkor meg ők alszanak a szüleim. Akkor hogy megyek oda? Értitek? Engem nem számít a grafika, most mennyire. Én évekig a gépemen low grafikán játszottam, meg közepes grafikákon. Sose játszottam full grafikán, meg ilyenek. Ultra. Sose játszottam ilyen játékokon, szóval se tudom milyen. Most komolyan mondom. Na. Úgyhogy szerintem nekem a PS, amit szeretném mondani, PS3 Slim Super 500 gigás. A beszélgetem, hát most hol biztos. Ja. Úgyhogy na, PS3 lesz, mert a PS3-ban van átkimenet, meg azt hallottam, PS3-ban nem kell multiba fizetni, meg ilyenek. Ja, úgyhogy FA-re nem lesz PS4, ezért lesz PS3. Szóval most már így értitek a dolgokat. Nem. No, akkor nem. No. Jaj, annyira nem érti. Van egy csaj, általában egy csaj. Mindig ír nekem e-mailt. A nevét nem mondom, de figyelj csak. Úgy sem olvasom, amit írsz. Tudja, kiről van szó, annyit mondok, hogy szőke. Az állandóan ír, de mindig csak trollokat ír, hogy jaj, ilyen szánalmas vagy, meg így, meg úgy. De már nem olvasom. Nem, hiába írsz.
Újsa olvasom. Szóval téged már ismerlek, tudom, hogy te csak trollok, és sose is szép szavakat, ezért nem is olvaslak. Párat már megjegyeztem, hogy kik azok, akik úgymond trollok a nevük alapján. Szóval feszített kis csajszikám. Nem nézlek, amit íz. E van. Na nézzük. Egy kicsit előbb van. Ja, van még. Végig belefér egy cigi. Úgyhogy szerintem a héten meg lesz a PS3. Már ma rendeltem meg. Holnap gondolom, hogy feldolgoznak minden. Majd a pénteken hátra meg. És remélem, jó lenne már. Bár azt tudom, hogy bár lehet, hogy mondtam már, nem tudom. Bár azt tudom, hogy biztos kis szokarral lesz már, hogy évekig csak engelen játszottam, meg minden tényleg. Szokatlan lehet biztos Joystickot játszani, meg minden. Főleg lőni. Tehát na. Nem baj. Lesz PS3, most kosz. Csá. Ja. Bár nem tudom, hogy most milyen fajta verziók vannak ebben a PS3-ban, mert hogy én most ezt a valami Slim Super PS3-ban, nem tudom, hogy mondtam. 80 él. Hát, úgy hallottam, mintha több fajta lenne, vagy mi. Hát mondom, én nem értek hozzá, még most melyik a jó, vagy mi, hanem nem tudom én. Mondom, konzolban csak nincs olyan, hogy most... Jaj, most azt szarnom, hogy nem tudom. Mondom, a konzolhoz tényleg nem értek, hogy most melyik a, úgymond jobb PS3-ba esetleg. Mindegy, hát... Meg van rendelve, igaz a PS4-et is megrendeltem, de azt már nem mondtam. Még nem írtak vissza rá, majd gondolom holnap. De a PS3-at azt szerintem azt hagyom. Úgyhogy... Ja. Ezt de jól feltöltöm, még szerintem még most éjszaka. Azt jól van. Amire megjön a konzol, majd onnantól lesz a folyás. Ja. De annyira például, amikor azt írják, hogy ja, persze, fogyás, meg én, meg úgy. Gyerekek, olyan... Olyan mondom, nem tudom, mit mondjak, inkább ti vagytok szállalmasak, nem én. Ti. Lesz tudom, hogy most jó, hogy azt írjátok, szállalmas, így, annyira olyan hülyék, akik ezt írják. Már nem értik meg, hogy már nem érdekelnek a trollok. Már, hogy is mondjam, most már jobban érzem magam így. És most már, elütöttek, most már nem tudom. Már nem leszelem a trollokat is. Hú. Ja. Úgyhogy egy van. Bár annyiból jó, hogy a trollok, akik utána még akkor is néznek, mert ezek szerint van az a csaj, aki mindig ilyeneken rosszakat. Hogy akkor is néz, olyan, mintha mégis kedvelne, nem? Mert csak néz, hiába ír, hogy jaj, te szánalmas vagy, mi így, meg úgy, hogy mégis nézi minden, mire jól van. Ezek szerint csak van valami. Lehet, hogy ki tudja, lehet, hogy akar tőle valamit, csak inkább rosszakat ír. Ez is meg lehet. Biztos meglátja ezt a videót, megnézi, egyen már! Majd biztos írni fog megint a Joystick. De lesz, ha egyből meglátom a nevét.
törés. Csá. Ennyi. Nem olvasom. Biztos szerelmes Mary. Mindig ír valamit a videómhoz, szóval de csak jelent valamit, mert és ha utál valaki, akkor most miért nézi? Miért nézi engem? Nem? Ennyi. No. Hát... most jobban nem tudom ezt a tévét, hogy menne. Hogy vajon ezen a... hát így, jó, így néz ki ez a tévé, hát most úgy van fény minden. Most a izé megy. Jimmy Neutron. Ja, úgyhogy ezen a tévén lenne a PS3. Vannak a dugók, a kiremek, vagy kiremek. Ja, hát ezen a tévén menne a PS3. Ez van nekem. Most mit csinálja? Ez van. Csak ezt tudom mondani. Jó kis eltölti Coca-Cola. Ja. Ez az utolsó eltölti Coca-Cola. Úgyhogy tudja. Néztem BV-t, videóját, valami Dredder, Cséfüggőség, részemről vége. Ez a címe, valami ilyesmi. Hogy beszélt rólam, hogy most én még mondok neki ilyeneket, hogy miért dokertizem, meg ilyenek. Hogy miért. Állj már meg. Ha megáll ez a kamera, jó lenne. No, hogy miért? Hát nem is tudom, hogy miért igazából. Valahogy nem tetszik már ez a baby srác, mert mind állandóan sír, hogy jaj, most egy feliratkozó lement, vagy kettő, úgy utána fel, 5 feliratkozó, utána meg úgy ürül, hogy állandóan sír, hogy nekem nem tetszett. Amikor jobban megismertem, jobban ezt úgymond, jobban megismertük egymást minden, aztán mondom, ő is úgy vele, na jó van, most már sírok neki hátra. Na jó, nem, biztos nem, hát nem, csak most vicceltem, na. Mert biztos lehet meg fogja nézni BV, vagy majd elkülditek neki ezt a videót, hogy beszélt rólam. Hogy beszélt rólad, Krisztián, aki nézi BV. Majd biztos el fogja küldeni neki. Nem baj, ugye csak, legalább akkor tudja, hogy beszéltem róla, az csak jó. Nyugodtan küldhetitek neki a videót. Úgyhogy, ja, nekem úgymond, én nem haragszok rá, csak ez a bajom vele, hogy tényleg olyan nokedvés vagy mi. Hogy tényleg sír mindig, hogy jaj, ráiratkozott egy feliratkozó. Hát Istenem, most ebben melyik kell sírni? Ezen már mondtam is neki sokszor, hogy ne sírjon már meg. Már elegem volt már belőle, hogy mindig sírt, hogy jaj, komolyan mondom, ezért nem jó 14 évesekkel 16 barátkozni, mert csak sírnak, hogy persze biztos vannak kivételesek is, akik biztos nem normálisak, nem úgy, mint BV, mert az olyan, nem tudom. Megismertem és rájöttem, hogy milyen noketli.
Láttam a videóját, igen, hogy mondta, hogy úthenger vagyok, meg ilyen. Van. Hát, most én is fikázom, meg ő is. Hát, felőlem. Mondta BB, hogy csinálni fog róla videót külön, hogy elmagyarázva, mi van. Hát, felőlem. Legalább akkor tudok nézni valami videót. Felőlem mondhatsz róla bármi BB. Az csak jó. Nem fogok megsérteni, mert én nem vagyok az a sírós. Ja, mit mondott BB? Hát pedig mostanában már nem is anyázok senkinek. Mert mondta BB, hogy mindig anyázok. Szinte mindenkitől anyázok, meg ilyenek. Hát pedig már nem. Régen igen, de azóta sokat változtam, úgymond. Szerintem, de... Én azt mondom, hogy már... Trollok szerint már változtam, hogy nem érdekelnek a trollok. Az a dolog, hogy kibanolom őket, vagy... És hát én Youtube-on nem akarok senkit balolni. Szerintem az... Én úgy vagyok vele, hogy... Legalább megnézik a videóimat, ha még utálnak is. Ja. Legalább akkor ha diszlájkolják is, de akkor is legalább megnézik. Ha meg nem is nézi meg, csak diszlájkol, de legalább megy fel a nézettség. Én azzal csak több pénzt keresek. Úgyhogy köszi. El van. Valamiből kell egy kisebb pénz. Nem? Ja. No. Ennyi lesz az a videó. Gyerekik. Na. Majd csinálok Atomix MP3 mixeltem zenéket. Töltöttem le egy csomó albumot. Úgyhogy kafa lesz. No. Jimmy Neutron megy a tévébe. Akkor sziasztok! És köszönöm a segítséget, akik segítettek nekem, hogy akkor a PS3 4-ben. Ja. Köszi. Csajó. De basztok. No. Hát még... Azt hittétek még, hogy unboxing videót fogok csinálni. De még nem. Lesz már egy unboxing videó. Menjünk egy bolti szigi. De előtte nem fogtok hinni, hogy én mit fogok inni. Nem pálinkát. Hát azt nem tudjátok, ahol nem mondjuk, azt hiszem. Hát olyat iszok, ami lesni fogtok. Úgyis én szeretem, csak. Na. Még azt szoktam ilyet inni. No. Bad meg mindjárt lemerül a kamera. Teját iszok, gyerekik. Teja beja. Hogy öntsem, hogy ki nem pulóguljon, basszám. Mivel most már nem írhatok kólát, csak maximum akkor iszok kólát, hogyha olyan ünnep van. Hogyha születésnap, névnap, vagy ilyesmi. Most már ígyunk akkor teját. Action, gyerekek! Teja. Fincsi. Ja. Gondoltam, csinálok videót, csak le fog melőni. Nem tudom meddig bírja. Ha nem menül, akkor lefeljebb. Nem lesz videó. De lesz. Csak is kettem. No. Búgmána búgás. Várjátok, nem akarok hangoskodni. Most pedig igaz egyedül vagyok. De akkor is akarok hangoskodni. Akkor inkább ide. Így. Akkor várjál. Le kell ülnöm. No.
Tudjátok milyen már gyerekig. Úgy rosszul ideje lesz. Fú, mit ez a szar? Mi a szar? Még vizes itt. Ja, most nézem, hogy fájdalom tisztította a mosdót. Még volt vizes. Na, én tehette volna azt a gyufát. Na mindegy. A közben itt megy a videó. No. Hát igen. Ma fog jönni a PS3. Meg hozzá 2 évet. Úgyhogy... És már én már elkezdtem úgymond fonni. Hát elsőnek még az alapok, a kórát leígyak, meg csemegéket, chipseket, ilyeneket. Elsőnek még ezeket kell még megszoknom, hogy ezeket nem szabad. És majd utána lesznek majd a kaja. A főétel. Szóval ja. Viszont olyan pár kérdésem lenne, fogyást téren, hogy idejét azt lehet, mégis az is, mert valljuk be, nem akartam mondani, de jobb senkinek soha, de jó van, bemondom. Az a baj, hogy cukros vagyok is. Múltkor megmértük, és 19-es volt a cukrom. Ja, egy hónapja, vagy 2 hónapja, még 14-es volt, 15 vagy mennyi. És akkor mondtam is, hogy fáj a lábam, hogy ilyen égés fájdalmak vannak, és mondták is az orvosok, hogy azért, mert hogy hát a cukrosoknak ez jön ki. Vagy legalábbis nem tudom, mindenkinél. Úgyhogy nem csak a PlayStation miatt is fogyok, hanem magam miatt is, hogy a lábam ne fájjon, amikor nem tudják, hogy milyen szar, amikor éjszakot fáj, szól, hogy ott ég a lábam. Nem tudom, milyen szar, hogy elaludni. Így nappal is szokott fájni, csak nem annyira, mint éjszaka, amikor aludni. Mert úgy gondolom azért, mert hogy akkor már fekszik a lábam, azt akkor nem mozog. És akkor azért mondom, nem vagyok én orvosszakértő, csak tippelgetek. Na, hát már elég autocukros vagyok, csak tudjátok, leszartam mindig. Na. Várj óta. Ez bőrfatalom is mondta, hogy nem anyjam a videóba ezeket, hogy most cukros vagyok, mert most kiafasztétek, nem? Meg nem csak az, mert most meg tudjátok, hogy jaj. De mindegy. Úgy lássák, hogy én őszinte vagyok. Őszinte YouTube-os srácokat szeretik az emberek, nem? De. Ja. Úgyhogy ez a helyzet, de minél hamar megjön a máma 100%, hogy megjön a PS3. És akkor ez a unboxi videó. Ja, úgy gondoltam gyorsan csinálni itt is vlogot. Ja. Úgyhogy kemény ezt a fogyás. Írta valaki, hogy hát hogy fogok akkor játszani, hogyha fogyok. Hát hogy? Hát szottam, mit tudok. Mert hogy azt mondja, hogy akkor mozognom kell, kint meg ilyenek. Nem csak a mozgással, de hát annyi. Elég, hogyha nem eszek olyan kajákat, nem? Ha már nem eszek ilyen zsíkos kajákat, meg kaura meg ilyenek, akkor már az is már sokat nem.
Ja, úgyhogy nehéz lesz, de megcsinálom. Ha már meg lesz, megvan, már lehet azt mondani, hogy megvan a konzol. És az a pár óra hossza, hogy mikor lesz meg. De már meg lesz. Milyen viták vannak? Most láttam a GameStar-on, Facebookon, hogy van ilyen GTA 5 vita most PC-n. Hogy valami, most ilyen viták vannak. Hát engem most már ez nem érint, gyerek. Tudjátok, hogy miért? Mert nekem már lesz konzolom. És akkor majd meg lesz a konzolom, és akkor beregisztrálok, meg ilyenek. Gondolom nem nehéz. Bár azt tudom, hogy nem lesz magyar nyelvű a konzol, se a GTA 5, azt hiszem, ugye? Nem tudom. Úgyhogy mindegy. Vagy bátyám segítő tud angolul. Agyi. Azt majd megadom a nevemet, és akkor gondolom a PS3-on is be lehet jelölni az embereket. És akkor majd múltizunk, akinek PS3-ja van. Már gondolom, akinek PS4-je, azzal nem tud PS3-assal játszani, vagy tud, mert én nem értek hozzá, lehet hülyeséget most kérdeztem, de azért most nézzétek el, mert én most nem értek hozzá. És hogy működik ez, hogy most a PS3-as srác tud PS4-jel haverjával játszani? Értitek a kérdést? Na. Ugye erre légy valaki válaszolhatna nekem a YouTube üzenetbe, vagy e-mailen. Ja, és megint letították a Facebookomat. Igen, már megint. Nem én töröltem le, hanem a Facebook tiltott le. Már megint lépnék be, és már megint ugye a Facebookodat letiltottuk. Kocsijam! Tegnap is, amúgy tudjátok, mondtam, hogy lemondtam a PS4-et. De viszont kihozták. Ilyen sem volt. Egy nap alatt kihozták a PS4-et. Gondolom mert hogy 120 000 forint. Sok pénz, na! Nagyon lakik, az a lényeg, hogy ma lesz unboxing, mindent 100-szor elmondtam, annyi szóval, hogy akarom. Egy csatornám! És fel. Van neki fa hűzes, miatt veszek egy másik gyufát. Veszek egy másik, eldobom arra. Látjátok, egy gyufa. Hova tegyem? Ó, nem lesz olyan itt. Na. Úgyhogy... Alig várom, na. Sőt, már lehet hétvégén is játszhatunk gyerekik. Akinek van PS3, majd küldje a nevét. Mit tudom én, vagy én is, elküldöm úgy is. Ja. Biztos nem nehéz lesz beregisztrálni, ugye? Gondolom nem nehéz. Azt hallottam, hogy a PS3-ban meg kell adni a bankkártyát. Biztos nem is, hogy van bankkártyám. De azt mondják, hogy nem volt a pénz. Hát, nem tudom. Vagy meglátjuk gyerekük. Ja. Hát szerintem ennyi lesz akkor ez a videó, vagy nem? De... Jó volt veletek lenni.
elcigizd, azt még cigizhetek. A cigi az nem cukros. De azt bírom már, hogy az orvosok mindig azt mondják, hogy jaj, ne cigizd. Mi van, ha az orvos is cigizik? Na? Jaj, annyira utálom, hogy bárhol megyek, főleg én, gondolom, jó, biztos másoknak is mondják az orvosok, hogy te cigizzetek, ez a szar. Ja, úgy bírom, amikor mindig mondják az orvosok az embereknek, hogy ne cigi, ez kiderül, hogy az orvos is cigizik, akkor tessék. Fogok venni egy karton balti cigit, hogy segítül. Ja, mivel most már nem ijatok kórát, semmi meg. Még pálinkás sem ijatok, az is cukos, nem? De mondom, tényleg most már csak akkor iszok max kórákat, csemege, meg pálinka, ha születésnapom van, meg 4 nap, ilyenkor. De amikor ilyen ünnep van, max akkor csak is. Megmondta a fotom, hát mondom, jó, persze, alap. Úgyhogy nehéz lesz elfogni, de muszáj legalább addigra kéne lefogni, hogy a lábam ne fájjon. Ne legyen ez a... És akkor azt meg kéne tartani, azt a testsúlyt. Nem is tudom hány kilónál nem fájt a lábam, azt tudom, azt hiszem. Mert most... Én már nagyon régóta nem mértem magam, utoljára 180 már mennyi voltam. Most vagyok, szerintem lehet 200 is. Szóval szerintem 160 kg lehettem most körül, amikor nem fájt a lábam. De annál alacsonyabbra kell fogynom, legalább 100 kg kéne. Hát 100 kg-ra minimum, az lenne a legjobb. Mondták is a szüleim, 100 kg az még jó lenne. Ja. Úgyhogy csak sokan nem hiszik el, hogy most el fogok fogyni. Majd meglátjátok is fajtás. Majd nézni fogtok, ha majd. Úgyhogy de fogtok nézni, hogy most mi van. 2 év múlva már, nagyon nem tudom mennyi idő alatt lehet 100 kg lefogni. Tudom, hogy szar lesz, de sokszor éhes vagyok, hogy tényleg a sütségbe, ahol voltam, hogy már éhes vagyok. Nem tudom, szar lesz, de arra majd valami lesz. Ja. Úgyhogy egy kis teját még jó bírja, már mióta veszi. 16 perc. Ja. Még ettől is lehet főzni, de jó. Ezt már úgy megosztom. És tejámat. Ja. Gyertek. Visszük a szobába a teját. Sambalamba. Shalabamba. Shalamanda. Shalamanda. Hülye vagyok. Ja. Come on.
Na. Hát jó kedven van gyerekik, mert hétvégén 2 öltözni fogok! Bár, igaz, nem tudom, hát gameplayek nem igen lesznek. Hát meg a PS3-ban nincsen izény. Az alapból nem lehet felmenni, csak a PS4-nyel, ugye? Úgyhogy gameplay videók nem lesznek, mert ahhoz kéne a média, ugye? De hát én ezt nem fogok venni. Úgyhogy szívás. Hát most az úgy nem jó, most ha én így venném a kamerával, hogy ez jó lenne nektek, ha most én így venném, ha beállítanám, hogy mit tudom én, így. És akkor így menne a gameplay-ezés, hogy így. Nem hinném, hogy ez így jó lenne, ugye? Én nem akarok úgy csinálni, hát ha nektek így jó lenne, akkor jó, de én nem akarok úgy, mint a kis... Sokan láttam úgy csinálják, akiknek olyan korzatuk van, hogy alapból nem lehet felmenni, hanem hogy kamerával. És láttam sokan úgy, hogy hát nem sokan, páran, így. De hát így milyen már, nem látszik semmi szinte. Én így nem akarom, én nem ezt akarom. Ha maximum nektek úgy jó, de nem hiszem. Na, de. Most már tényleg rakom, csoda, hogy még mindig éjjel. Már nulla csíkon van a aksi. Aksi? Akja. Hello, kedvem már! 2 öltözni! Bár biztos sokat ha lesz a joystickkal lőni. Már azt már mondtam, de lefele, megyek kedvem már! La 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 la! Két na. Szavazok gyerekek. Két éjjel. Ezt hogy bontsam ki? Unboxing-be. Unboxing-be, jó te. Tudnék egy ötletet. Ha viszont megmaradna. Jó, meglátjuk. Itt a GTA. 5 lemez. Hogy kell ezt? Yeah! Aha. Ja. Meg. Ezek a sok big. Kolyában. Ezt kicsavagolni. Nem érem. Aj, bazdeg. Ezt már igen kicsomagoltam, látjátok, mert azt fog kilóni a videóban. Nem is kell videóról szerintem. Hát, hogy kell. Látjátok, még így is kiölök a lemezzel, kimontással. És vagy kell olló, vagy nem? Hát nem tudom. Szerintem csak kell ez az olló, basszani. Aj. Pátra. Kilódó, itt én már eléggé mondhatom. Ja. Kellett az olló. No. Itt a kód. Kódot nem mutatjuk. Itt a lemez. PS3 lemez. PS3 lemez. Jó. Imádom. Na. Jó. Láthatunk ilyen térképet. Ilyen poszter valami. Aha. Los Angeles. Cuban.
Milyen jó szaga van. Várjál van. Na jó. Félrerakjuk. Milyen posztál van még? Van még valami posztál. A kód. Nem kell a kód. Én azt hittem, hogy ez a kód. Na most melyik a kód? Hogy itt nem Jákód, vagy mi? Na, itt van a fontosabb. A PS3, itt van. Sose láttam még így élőbe. Itt van a lemez. Így kell. Aha. Jó van. Fasza. Éjes. Aha, itt van a... Milyen könnyen kijön. Vannak a dugók. Már minek mutatom? Kaptunk egy joystickot. Jó. Ez, ha jól láttam, akkor elemes a joystick. Hova kell bedugni akkor? Vagy ez mi? Ezt kéne ebbe. Ez mi lenne akkor? Látom, hogy nem kábeles ez a ideje. Mit mondok, hogy kábel? Ezt nem tudom mi. Még egy kábel. De ez mi lenne? A joystickba kell tudni ezt, vagy nem? Én hülyeséget mondom. Ez elemes joystick amúgy. Hát biztos nem. Nem tudom ez mire. Ez milyen van gyerekek? Egy joystick. Még jó is áll a kezembe. Aha. Start. De jó. Mit vannak itt? Jó kis joystick. Tetszik. Jó. Jó lesz ez. Na, ember kábel. Kiboncolni a kábelt. Azt kérlek majd. Kérlek a videóba. De akkor ez nem jár kód, vagy mi? Mennyi kódot nem láttam. És komolyan. 18 felügyeknek, aluljaknak nem lehet. Nem ajánlott. Azt hittem, hogy ez kód itt. De ez nem kód. Ez csak a név. Azt hittem, hogy ez a kód. Milyen jó szaga van. Milyen új szaga. Ez mi? Na, hogy kell kibontani? Akkor itt az auló, hát azt fogjuk kiírni. Aulóval szétítjük. Gyere valaki! Állj, várd meg! Így. Várd meg. Kiírni fogjuk kézzel. Nem.
Na nézzük mi ez. Mondom, használati utasítás. Igen, elgondoltam, van használati utasítás. Mi hol van? De ez így. Ja, értem. Így. Aha. Jó van. No. Hát ennyi lett a Unyuxi. Hát sorry, hogy nem úgy csináltam, ahogy kellett volna. Hogy nem most dolgozasztól csináltam volna a videót. Kimondani meg ilyenek. Nem akartam most kijönni ezzel. Mennem. No. Akkor játékra fel. De nem ezt kém. Aj, de jó. PlayStation 3. Kedvenc játékom. Jaj, de jó, alig várom már. Használjuk. Jaj. No. Akkor már hétvégén. Sőt, már ma játszok. Igen. Nem is ilyen papírok. Számla. Számla. Jó. No. Akkor majd jelentkezek videóval, hogy mi a helyzet. És akkor majd... Ja. Itt a tabaza. Ezt még mutatom. 500 gigás. Hát azt rendeltem, hát biztos nem azt a 12 gigás fogom. Hát nem. Ez a PS3 valami slim, szuper. Ez a trend. Szuper gata. Ebben mi van? Ez nem lényeges. No. Jó, teveszi. Jó. Akkor fut. Hol fut. Akkor jelentkezek, vagy hogy mi a nevem, vagy nem tudom. Na. Csesztök. Szevasztok. Szelekik. Ja. Kinti Rog. Valahanyadik rész. Válva szerintem nem ez lesz a címe. Na. Működik a PS3, játszottam is már a GTA-val, multiztam is már, és tényleg ingyenes a multi a PS3-ba, szóval fasza nagyon. Szóval be is regisztráltam minden, és a nevem DJ Kiki 89 2015, ez a nevem, és akkor gondolom fel lehet venni, vagy nem tudom, hogy működik, de biztos gondolom fel lehet venni. Hát még sajnos még nem tudom, hogy képet lehet felrakni rajta, de még kép semmi nincs rajta, kép. Nem tudom, hogy gondolom lehet kell felrakni képet, úgy felismerjenek, hogy az én lennék. Mindegy, hát biztos kiírja, hogy mikor regisztráltam, vagy nem tudom, az a lényeg, hogy ma regisztráltam. Szóval biztos, ha kiírja, akkor így legalább egyből tudok segíteni, hogy ma regisztráltam is. Ilyen 5-6 körül, ha kiírja, nem tudom. Ti jobban tudjátok, mert régóta, gondolom nektek már régóta van konzol, tudjátok. Gondolom. És akkor még egyszer. DJ Kiki 89 a születem, és akkor 2015. Ez a nevem, az All Online Idem. Ja. Úgyhogy jelöljetek be, gondolom akkor be lehet jelölni, nem tudom, de biztos. Akkor majd játszogatunk. Ja. És akkor
tök fasztalan, jó volt játszani, szokatlan, minden tényleg, nem olyan, tényleg másabb. De jó lesz. És most már így mond, most már lesz valami, hogy mikor jön ki PC-re a GTA, már még szerintem felül nem jöhet 10 év múlva is. Mert nekem már van. Hát így csinálják, akiknek van konzolja, hogy kilevetik a PC-seket és leszarják. Hát nem, hát de. Szóval én is most megtehetem ugyanúgy, én is kineveltem a PC-seket, hogy nem, most már leszalom, jöhet 10 év múlva is, vagy soha a PC-re, mert nem kell. El van. És jó sokat beszél. Fogjátok dislike-olni a videóban. A bár eddig sok dislike-on, ez tök mindegy. Oké, hogy nincsen like meg dislike lehetőség, de attól még lehet like-olni, meg dislike-olni, én látom. Szoktam néha nézni. A videós, maga a videós látja a like-ot, dislike-ot. Csak annyi, hogy ti nem látjátok. Ja. Úgyhogy szoktam néha nézni, azt látom, hogy ugyanúgy van a sok dislike. Van, lesz a most már. Na bazd meg, ez csak az eső. Na minden, úgy csak egy címre jövök ki, mondom gyorsan, hogy aki még esetleg játszana majd velem. Ja. De tök jó. Ja, írkálni a joystickon nagyon jó, egyszerű tényleg. Tetszik nekem. Hogy lehet úgy írkálni, hogy írni kell, nekem azt tetszik benne. Ja, úgyhogy várom a jelöléseket. Mindenkit visszaigazolok. Gondolom, biztos lehet. Hát nem tudom, hogy működik ez a jelölés ottan. Még azt sem tudom, hogy kell majd valakit visszaigazolni, ha lehet. Vagy nem tudom. Szóval biztos nem nehéz. Ja. Úgyhogy ezzel a videóval csak együtt szerettem volna, hogy tudjátok, hogy mi van. Na. Akkor sziasztok. És akkor múltőre fel. Ja. Oh. Szevasztok gyerekek. No. Fontos kérésem lenne tőletek a PS3 konzol kapcsolatban és a GTA 5-ben. Nem tudom, hogy ez lehet ilyen, vagy nem. Mert ugye PC-n nyilván lehet ilyet, például GTA 4-ben lehetett olyat, hogy berakni, saját zenéket berakni, és akkor lehetett használni a GTA 4-ben hallgatni, amit én akartam saját zenébe tenni. És nem tudom, hogy a konzolon, PS3-on lehetne ezt, ugyanezt, csak PS3-on. És akkor, ha valaki tud ebben segíteni, az annak nagyon örülnék. Mert hát kezdő vagyok még a konzolban, szóval nem tudom, hogy lehet ilyet, nem lehet, ha lehet és hogy kell. Esetleg, ja, valami, vagy még az is segíteni nekem, hogyha valami angolul leírná nekem valaki, hogy keressem például Youtube-on, mert lehet biztos Youtube-on van róla angol videó. Ilyen tutorial, ha lehet is ilyet. Ja, na ennyi szerettem volna, mert csak ennyit. Mert nekem az unalmas, hogy csak a rádiózenék mennek a PS3-on a GTA-ben. És nagyon szépen megkérnélek titeket, akinek van konzol, vagy ha nincs is ide tud segíteni, vagy valami, na, bárki segíthet, az a lényeg. Ja. Közben megiszok ilyen izét. Ez limonádé. Édesítőszer elviszom. Van benne, úgyhogy ja, megy a fogyózás. De most már így nem iszok kólákat, meg minden, így már nem fáj annyira a lábam. Tényleg. És én nem hittem el senkinek, hogy
mert mégis akkor még nem fájt a lábam, és akkor azért ittem a kólákat, hát értitek. Gondoltam volna, hogy a kóláktól, meg a pálinkától ezektől jönnek elő a fájás, meg a cukros dolgok. Nem. Én nem gondoltam, mert mégis, ja, leszartam. Ja. Volt a videóban is, ha leszelem a szart, akkor leszelem, nem tudom már, hogy mondtam. Ja, üszket a fülem. Ja. No, hát igen, úgyhogy hát szép lassan kell csinálni ezt a fogyást, most egyszerre nem. Elsőnek elég, hogy a kólákról leszokok. Ja. És majd utána többi még kaja, minden. Na még a kajákat, azokat még azért úgy, ahogy eszem. De majd arról is lefogok, csak most elsőleg a kóla meg a csemegé. Ja. Úgyhogy, no, ennyi szerettem volna, akkor aki tud, segítsen, leírom a linkbe a leírásba itt alul e-mail címemet. És akkor aki tud ebben a PS3 kétségben, saját belakás, a segítség az kérem, segítsen, és köszönöm. Most tényleg jó lenne segítség, én ennyit kérnék most, ezt az egy kis segítséget kérném tőletek, mert most nekem fontos nagyon, nekem más nem is kell ebben a GTA PS3-ban, csak nekem ez így unalmas, hogy a sima rádiózenék mennek, én tudjátok, háztályos vagyok, meg helyzapos, és akkor tennék be háztályzenéken, értitek? Na. Aki tud segítsen, ez tényleg nagyon jó lenne. Ja. No, köszönöm szépen előre is, aki segít, és szép estét nektek. Sziasztok! Szevasztok gyerekek! No. Olyat, na. Meg tudtam oldani. Bár nem a PS3-at sikerült megoldanom. De meg tudtam oldani, hogy közben hallgassak saját zenét. Na, mutatom is, hogy na. Úgy tudtam. Aki összes, van ez a 3. Van 3 perrámom. Egyiken sem játszott erre a zenéket MP3-at, a TV USB is játszom. Nem játszott erre az egyiket sem. Pedig azért jók. Hát van egy 32 gigás, 16, meg 32 giga, azt hiszem úgy is van. Na mindegy. Az egyiket sem működött a zene. És gondolkoztam, hogy kéne megoldani, hogy. Hát eszembe jutott. A lemez. Kiírtam lemezről az zenéket. És úgy már működik. Na de, hogy tudtam megoldani, hogy működjön a játékhang is, meg a zene is, meg minden. Hát, nagyon nehezen rájöttem. Itt vannak ezek a kábelek, van a tévéhez a kábelek, a DivX, meg a PS kábelek. De várjatok már, valaki. Jaj nem, azt hittem már valaki jött. Szüleim, de nem. Jó van. No se. Itt vannak a kábelek. Itt van, ha ezt kihúzom a sárgát, akkor és bedugom a másik sárgát, akkor a DivX-es lemezes jön be. Na de, nekem ez most nem kell. Hanem bedugjuk a PS-est. Mutassam már meg. Dugd már be. Hogy dugod be a pinába is? Ja. Na, igen. Bár, nem is tudom már, hogy dugdostam be őket.
Az a lényeg, tesztelgettem, hogy a PS meg a TV is tesztelgettem, hogy lesz a jó. Többit már nem tudom, hogy csináltam. Majd rájöttem jobban, akkor majd arról is lesz videó. De a lényeg, hogy működik. Nem szabadna betennem zenét, tudom. De... egy 10 másodperces zenét csak be lehet tenni, nem lesz baj. Most remélem. Na. Ugye, mutatom a játékot. Bekapcsoljuk, csak az vagy közben köröznek a zsaluk. Ugye halljátok a játékhangot is, csak elég halk. Na. Ha hangosabbra tenném, akkor na. Most a támadítól bezénem a zenét. És itt de már pont nem jó, mert letartóztatta. A faszomba! Milyen zsalu. Zsegyákok gecik. Faszom. Önnek is akkor kell ilyen zsaluknak jönnie. Ajjaj. Csinálj már. Végre, bazd meg. Akkor most teszem be a zenét, egy kicsit beteszem. Ja, van mondva a paste. Meg van be van állítva. Hát háztályzene. Igen, hát amit látjátok. Ugyanúgy megy a... hát ugyanúgy megy. Ha nem akarom, hogy menjen a zene, nyilván akkor megállítom, és akkor játékhang megy. Mégis ennyi az egész. Oh. Szóval meg tudtam oldani, hogy a zenés berakást. Ennyi. Jó, mi? Sikerül megoldanom. Én egyedül. Senki se segített nekem. Ennyi. Megy a zene. Mert nekem az úgy nem jó megoldás. Volt. Állítsuk meg. Mert nekem az úgy nem jó megoldás az, hogy most... hogy mondta semmi, hogy úgy is meg lehet, hogy bekapcsolom a gépen a zenét, igen, úgy is meg lehet, de az úgy nem olyan jó. Mert akkor azért fel kell, ha most mit tudom én, bejönnek a zenem, akkor most jaj, álljak fel, és akkor menjek oda. Jó, nem az, hogy nincs messze, csak hogy na, ilyennek közelebb van, csak ennyi megállítom a zenét. Tállítom azt rá. Na, értitek? Én azon akartam a tévén keresztül megoldani, sárzenéket berakni, nem gépemen. Nekem az úgy nem jó. Na, a lényeg, hogy sikerült. Végre. Nagy nehezen. De rájöttem. Jóval ja. Én hát sajnos PS-en nem sikerült megoldani. Hiába próbálkoztam. Sehogy sem. Szóval csak így sikerül. Ja. Nekem már ez is jobb. Na. Annyi, hogy akkor is megy a zene, ha kiszállok a kocsiból. Vagy ha töltöz, de legalább akkor nem unatkozom, még közben tölt. Valami van. Ja. Na. Ennyit akartam. Tudjátok, hogy sikerült egy egyedül, aki senki sem segített nekem. Jó, voltak egy-kettő, aki úgymond de segített, de nem sikerült megcsinálnom, amit ők írtak. Jó már. Ja. Úgyhogy ennyi. Most már megy a GTA-zás, már 4 napja már nem GTA-ztam. Ja. Úgyhogy most már menni fog, most már így nem lesz unalmas, mert nekem unalmas volt úgy a játék, hogy nem tudtam zenéket belakni, hogy közben ha most mászkálnék, meg ilyenek, hogy akkor valami saját zene, ami nem, mert mondtam már nem szeretem a rádiózenéket, azt tudjátok már ti is. Hát hogy én csak a háztály meg a helyzet, akkor szeretem. Szóval, ja. No. Ennyi lett volna a kis
De jó. Hát igen, semmelyik perrával nem sikerül megoldanom, de a lemezzel meg lejátsza. Mi abban? Mi a fasz? Mondom, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Vagy... What? De lemezre működik. Van 3 olyasmi is idején, de azon nem. Mi a tekem van itt? Na jó, ennyit akartam. Mindegy, az a legyen működik. Most már kékélyezek. Akkor zene. Ja. Ja. Jó kedvem van most már. Na, és ráadásul, gyerekek, még ezt köszönöm veletek. Pénteken mi lesz nekem? Pénteken nekem lesz. 4 napom lesz pénteken. Úgyhogy hétvégén imádnak. És akkor ihatok kólát is, mert ünnep van, és 4 napom van. Ja, majd mondtam is, hogy ünnepkor lehet innom kólát. Úgy van beszélve. Úgyhogy... Hát meg szerintem húsvétkós lehet, mert az is nagy ünnep. Nem te. Ja. Na, ennyit akartam. Jó kedvem van. Csőszter.